A mai videóban egy olyan magyar, legalábbis egyes elméletek szerint egy Sárospatakon született polihisztorról lesz szó, akinek a rejtélyét mind a mai napig nem sikerült megfejteni. Egy egészen furcsa figura volt, voltak nagyon furcsa szokásai, de az elmondások szerint ő pontosan tudta azt, hogy mit és miért csinál. Nehéz összefoglalnom ezt a sztorit úgy, hogy azért felkeltsem az érdeklődéseteket, de elméletileg második Rákóczi Ferenc eltitkolt fiáról, Saint-Germainről lesz szó. És azért is mondom, hogy ez egy elég ingoványos talaj, mert több feljegyzés is született már Rákóczi eltitkolt fiáról, viszont ezek mind-mind nagyon furcsa feljegyzések. Azért, mert volt, aki látta, ez csak egy példa, volt, aki látta 1700-ban, és ugyanaz a személy látta 1750-ben, 50 év múlva, és azt mondta, hogy ez a fickó, Saint-Germain, egy évet sem öregedett. Sőt, fiatalodott. Olyan dolgokat mesélt, amit akkoriban senki sem értett és nem is tudott. Úgy mesélt el egy adott történetet, minthogyha azt ő maga is átélte volna. Például úgy mesélt el egy csatát, vagy bármit, több száz évvel ezelőtt megtörtént csatát, minthogyha ő is ott lett volna abban a csatában. Több nyelven is beszélt, több mindenhez is értett, tudott a két kezével egyszerre különböző dolgokat írni, és azt állította, ez a legérdekesebb, azt állította, hogy van egy fiatalító étrendje, és egy francia író, Voltaire, azt írja róla, hogy Saint-Germain volt az az ember, aki mindent tudott, és ő volt az az ember, aki soha nem hal meg. És ami furcsa, hogy tényleg nem lehet tudni azt, hogy hol és mikor halt meg. Szóval tényleg nagyon nagy a homály az ő személye körül. De elméletileg, és hogy miért is mondom azt, hogy elméletileg, azt hamarosan kifejtem, de elméletileg egy magyar emberről lesz szó, akinek nagyon érdekes a története, az élete, és az ő életét, az ő útját ismertetem, kapargatom majd a következő percekben. Az igazság az, hogy és sokat gondolkodtam azon, hogy vajon hol lenne érdemes kezdeni, mivel lehetne a lehető legjobban ismertetni Saint-Germain életét, miért olyan különleges az ő élete, mit tudunk róla, stb. És arra jutottam, hogy a neten felelhető anyagok ellenpéldájára én teljesen máshogy fogom megközelíteni ezt a témát, és azért is választok egy teljesen másik utat, mert, és ha esetleg majd bárki e videó után bővebben elkezdi majd kutatni ezt a területet, ő is azzal fog majd szembesülni, hogy egy nagy katyvasz lesz előtte, és hiába nézett meg már több mint 10 videót is Rákóczi feltételes fiáról, nem fog érteni belőle semmit. Mert egy teljesen más nyelven, persze magyar nyelven, de egy teljesen más nyelven van megfogalmazva. Egy olyan közönségnek, akik hisznek a halhatatlanságban, vagy akik nem kérőleznek meg semmit, amit eléjük raknak, vagy egy olyan közönségnek, akikben a materializmus egy halvány szikrája sem csillan fel, viszont ezt a videót ugyanblokk mindenkinek szánom, akit egy cseppet is érdekel ez a téma. Én megpróbálom a lényeget ismertetni, nem megyek bele nagyon apró részletekbe, ismertetem a főcsatornát, a mellékszálakat pedig rátok bízom. Akit érdekel a téma, aki fogékony ezen témákra, ő úgyis jobban utána jár majd, maximum majd azzal nyugtázza majd ezt a videót, hogy hülyeségeket beszélsz, fiam, látszik, hogy nem értél még fel egy magas spirituális síkra, viszont az igazság az, hogy én szeretnék, de az úgy nem fog menni, és nem is megy, amíg a mesterek ennyire a magaslóról ülve beszélnek hozzánk. És ezt jó lenne már végre megérteni. Na jó, szóval kezdjük Saint-Germain gyerekkorának kezdetével, vagyis a születésével. Mi magyarok úgy gondoljuk, hogy Rákóczi eltitkolt gyermeke Sárospatakon született, de egyébként a franciák úgy tudják, hogy Franciaországban, a németek Németországot tudnak, az olaszok Olaszországot, szóval azt, hogy Saint-Germain Magyarországon, azon belül pedig Sárospatakon született, azt kezeljük egy kis fenntartással, mert minden nemzet a saját magáénak szeretné tudni a polihisztor származását. Ennek tudatában maradjunk csak annyiban, hogy nem tudjuk, hogy hol született. Mendemondák persze vannak, és magyarként kötelességemnek is érzem, hogy legalább csak pár mondatban is, de ismertessem a Rákóczihoz köthető elméletet, ami úgy szól, hogy Rákóczinak 3 fia született. Második Rákócziról van szó. Rákóczi Lipót, Rákóczi József, Rákóczi György. Született még egy kislány is, Rákóczi Sarolta, de őt most ne vegyük bele ebbe a sorba, mert neki elvileg nem Rákóczi volt az apja. Szóval itt van 3 fiú, akiknek második Rákóczi Ferenc volt az édesapja.
Lipót már gyerekként meghalt, József 38 évesen, György pedig 54 évesen. Legalábbis ez a ma is tanított és hivatalosan is elismert álláspont. És most jön a legenda része, hogy Rákóczi első fia, Lipót valójában nem halt meg gyerekkorában, hanem külföldre vitték, és halottnak nyilvánították. Megváltoztatták a nevét annak érdekében, hogy még véletlenül se találjanak rá majd a szülei, és így lett Rákóczi Lipót Györgyből Saint-Germain. Viszont ez így, hogyha végig gondoljuk, egy elég nagy katyvasznak hangzik. Miért vitte volna ki valaki külföldre csak úgy? Miért nem beszélt erről soha Rákóczi? Ha elrabolják a gyereked, akkor valószínűleg te is tudsz róla. Hisz ha csak azután értesülsz a gyerek haláláról, miután elrabolták, akkor megkérdőjelezed ezt a hírt, és megpróbálod ezt felülvizsgálni, hogy vajon ez mennyire igaz. Szóval nekem ez az elmélet úgy nagyon nem áll össze. Elképzelhető, de ha így egybevesszük, akkor már bizony merülnek fel bőven kérdések. Olyan sok a teória Saint-Germain születését illetően, hogy nem tudom azt, hogy melyik ujjamba is harapjak, de megmaradok a magyar vonalnál, és az egyik legvalószínűbb magyar elmélettel folytatom a sort. És lehet, hogy az előbb elmondott történetben és a most következőben is van valami, vagy valahol a kettő között van az igazság is, de ezen elmélet szerint, amikor Rákóczi az egyik alkalommal Firenzében járt, akkor találkozott a bajor Violent hercegnővel. És hát megtörtént az, aminek meg kellett történnie, és az ő kalandjuk gyümölcse lett Saint-Germain. Ez is csak egy olyan elmélet, mivel nincs arról írásos feljegyzés, hogy Violent hercegnő és Rákóczi valóban találkoztak volna, viszont arra van, hogy Rákóczi járt Firenzében, 4 hónapot töltött itt, 1693-ban, és ha megnézzük Violent hercegnő portréját és Saint-Germain portréját, valamint, hogyha már itt vagyunk, akkor csapjuk hozzá Rákóczi portréját is, szóval egyesek szerint Saint-Germain kiköpött anyja, vagyis kiköpött Violent hercegnő. És ami mindezt még ezen kívül is igazolja, mert ugye egy portré alapján nem nyilváníthatunk ki senkit vérszerinti anyjának, hogy Saint-Germain azt mondta, hogy ő Rákóczi herceg fia, valamint azt is mondta, hogy ő egy olyan országból származik, ahol soha nem uralkodtak még idegenek. És ezt összekötve, ezek az állítások csak egy helyen metszik egymást, mégpedig 1693-ban, amikor Rákóczi Ferenc Firenzében járt. De ezen kívül van még bőven elmélet, de egyik sem bizonyított igazán. Mert mi van akkor, hogyha Rákóczi nem írt le mindent minden útjáról? Mi van akkor, hogyha titokban akarta tartani, hogy kivel és még hercegnővel volt dolga? Persze, hogy nem írta le, hogy mikor és hol járt, mert nem kell azt senkinek sem tudnia. És ezek alapján, hogyha így vesszük, akkor nagyon, de nagyon sok elmélet lehetséges. Apropó több elmélet, Saint-Germain olyan ügynökként dolgozott, kémként dolgozott, ide és oda is beépült, több mint 30 álnevet használt. Szóval az is lehet, hogy egyes információkat direkt mondott úgy, ahogy. Lehet, hogy azért mondta azt, hogy Rákóczi az ő apja, hogy nehogy kiderüljön az igazi származása, mert így bárki, aki mondjuk meg szerette volna őt vesztegetni vagy zsarolni, akkor nem tudta volna, mert hamis nyomokat szórt szét a világban. És igen, lehet azt mondani, hogy Saint-Germain magyar volt, mert egyes források tényleg erre is utalnak. De ezen források szerint az is lehetséges, hogy francia volt, az is lehet, hogy spanyol volt. Szóval maradjunk annyiban és zárjuk le csak úgy ezt a származás kérdést azzal, hogy nem tudjuk. Minden ország a magáénak tudja, és ezzel nincs is semmi baj. Mert ugyanannyi joguk van a spanyoloknak spanyolnak gondolni, mint nekünk magyarnak. De térjünk is a lényegre. Ki is volt Saint-Germain? Mit csinált, miért is olyan különleges az ő személye? Elsősorban talán kezdjük azzal, hogy legtöbben úgy gondolják, hogy ő egy nagy csaló volt. Össze-vissza beszélt, egyszer ezt, egyszer azt mondta, összesen vagy 30 álnevet használt, de lehet, hogy ennél sokkal, de sokkal többet. De induljunk ki a már leírt és a még fent maradt iratokból, és nézzük át, hogy mit mondtak róla az emberek. Először is szerintem kezdjük az érdekességekkel. Képeket azokat sajnos nem sokat találtam, szóval az illusztrációk azok nem lesznek a legváltozatosabbak, ezért előre is az elnézéseteket kérem,
de megpróbálom a lehető legszínesebben átadni a gondolatokat. Saint-Germainről a következőket írják. Korának egyik legnagyobb kardvívó bajnoka volt, olyan csodálatosan hegedült, hogy a legnagyobbak is elbújhattak mellette, dalokat és operákat írt, tökéletes karmester is volt. Úgy beszélt 11 nyelven, köztük elméletileg magyarul is, mintha mindegyik a saját anyanyelve lett volna. Gondolkodott is az adott nyelven. És ez azért nagy szó, mert általában a gondolataink mindig az anyanyelvünkön születnek. De neki teljesen mindegy volt, azon a nyelven gondolkodott, amelyiken beszélt. Mindkét kezével tudott egyszerre írni, akár egy teljesen más szöveget. Például az egyik kezével egy receptet, a másik kezével pedig operát írt. Egyszerre. Az egyik memoárban azt írják, hogy 1710-ben egy 50 körüli embernek nézett ki. Ami azért is furcsa, mert ekkor elvileg csak 14 éves volt, de mégis úgy nézett ki, mint egy 50 év körüli férfi. De hogyha tényleg 50 év körüli volt, akkor nem lehetett Rákóczi gyermeke. A lényeg, hogy 1710-ben 50 körülinek, 1759-ben 49 év után pedig 60 év körülinek nézett ki. Teszem hozzá, és ezt több dokumentum is megerősíti, sőt hangoztatja, hogy soha nem látták őt nyilvánosan is enni. Ha evésről volt szó, akkor ő elvonult, és senki nem látta, hogy mit eszik. A királyok nagyon szívesen fogadták őt egy-egy lakomára, de hiába terítettek elé egy teljes fogást, ő azt nem fogadta el. Hiába evett mindenki az asztalnál, ő csak ült, és nézte, hogy a többiek esznek. Azt mondta, hogy egy nagyon furcsa diétán van, csak azt eheti meg, amit ő saját maga egy recept alapján elkészít. Egyébként vegetáriánus volt, azt is lehet tudni, hogy olyan teákat fogyasztott, amelyek hashajtó hatással bírtak, és egyes vélemények szerint ezek a teák, vagy még ki tudja, hogy miket evett és miket ivott, de azt mondják, és azt hiszik róla, hogy feltalálta az örök élet elixírjét. Hadd olvassak fel egy rövid kis szösszenetet egy grófnő és Saint-Germain dialógusából. Már most mondom, hogy ez csak egy kiemelt részlet, ez ennél sokkal, de sokkal hosszabb, de ez a részlet szerintem a legérdekesebb. A grófnő mondja, hogy ha jól emlékszem, 50 évvel ezelőtt is találkoztunk, de ön akkor is épp olyan volt, mint ma. Még talán akkor idősebb volt, mára, mint hogyha még fiatalodott is volna, viszont arra is emlékszem, hogy maga akkor Baletti Marquisnak nevezte magát. Saint-Germain válasza, a grófnő emlékező képessége ugyanolyan páratlan, mint 50 évvel ezelőtt. A grófnő, ezt annak a csodaszernek köszönhetem, amit az első találkozásunk alkalmával kaptam öntől. Ön egy rendkívüli ember. És ne menjünk el a porosz király nagy Frigyes kijelentése mellett sem, aki azt mondja egészen pontosan szó szerint, hogy Saint-Germain az az ember, aki soha nem hal meg. Hasonlóan fogalmazott Voltaire is, a francia felvilágosodás egyik legnagyobb alakja, aki azt írta kissé gúnyosan, hogy Saint-Germain az az ember, aki soha nem hal meg, és aki mindent tud. Több kortárs művész és író is csak úgy nevezte, hogy a csoda ember. Bár azt azért hozzá kell tenni, hogy ezt kissé gúnyosan fogalmazták meg, olyan, mintha azt akarták volna mondani és sugallni, hogy ez az ember, ez mindig odajön mindenhová odafurakodik, és mindig megmondja a tutit, mindig beleszól mindenbe, pedig senki se kérte. Volt, aki azt mondta, hogy Saint-Germain úgy beszélt Krisztusról, minthogyha a barátja lenne. De nem csak Krisztusról beszélt így, hanem első Ferenc francia királyról is, aki bő 200 évvel korábban élt. Pontosan elmondta, hogy milyen jóban voltak Ferenc királlyal, elmesélte, hogy milyen vicceket mesélt, utánozta a király modorát, hangrejtését, járását, szavajárását, mintha ő maga is ott lett volna 200 évvel korábban. Azt is írják róla, hogy úgy szórta a pénzt, mintha az övé lenne a világ összes vagyona. Tele volt ékszerekkel, arannyal, ezüsttel, gyémántal, minden nap más-más ékszerekkel, más-más ruhával jelent meg, előszeretettel adományozott, saját személyzete volt, szórta a pénzt. Azt viszont senki sem tudta, hogy honnan van ennyi pénze. Csak volt és kész. Dolgozott ő, mert dolgozott, viszont ezt a vagyont nem gyűjthette össze csak egy ügynöki vagy egy karmesteri állásból.
Épp ezért is gondolják azt róla, és mivel nagyon jártas volt a kémiában is, ezért is gondolják azt róla, hogy feltalálta az aranykészítés technikáját. Ezt egyébként 2 szemtanú is alátámasztja. Elmondásuk szerint ők látták, a saját szemükkel látták, ahogy Saint-Germain egyszerű pénzérméből színtiszta aranypénzérmét csinált. 15. Lajos francia király is megtapasztalta Saint-Germain a gyémántokhoz való hozzáértését. A király mutatott neki egy gyémántot, miszerint meg van repedve. Úgy szólt a király, hogy itt van egy gyémánt egy repedéssel a hátán, de az a baj, hogy így csak fele annyit ér. És hogyha nem nagy kérés, kedves Saint-Germain, akkor kezdjen már vele valamit. Így is lett, Saint-Germain elvitte a gyémántot, majd pár hét múlva visszavitte azt a királynak, aki csak nézett egy nagyot és úgy pislogott, mint hal a szatyorban, mert egyszerűen nem hitt a szemének. A gyémánt sokkal fényesebb, sokkal színesebb volt, és persze nem volt rajta a repedés. A király ezt annyira érdekesnek, de inkább hihetetlennek tartotta, hogy az eladásra szánt gyémántot inkább megtartotta magának, hogyha esetleg bárkinek elmeséli majd ezt a történetet, akkor azt valamivel, ez esetben egy gyémánttal bizonyítani is tudja. Saint-Germain személye tényleg olyan volt, mint egy fantom a történelemben. Egyszer itt, egyszer ott, az egyik országban mint kémikus, a másik országban mint orosz tábornok, a harmadik országban pedig mint műértő ismerték, természetesen más-más névvel, a Saint-Germaint csak nagy általánosságban használta, és tényleg még azt sem lehet tudni, hogy valójában így nézette ki. Mert egy kém nem mutogathatja az arcát a világnak. Sokan elképzelhetetlennek tartják azt, hogy valaha is leült egy cégbe azzal az indokkal, hogy ha tessék, készítsetek rólam egy portrét. Egy kémnek pont az az érdeke, hogy senki ne tudja azt, hogy néz ki, ezért is használt mindig más nevet. Szóval ezen a képen sem biztos, hogy őt látjuk, és hiába van odaírva, hogy Saint-Germain, ez is csak egy olyan elterelés lehetett, mert egyesek szerint ezt a képet Saint-Germain festette az egyik barátjáról. Szóval, és mint azt már olyan sokszor mondtam is ebben a videóban, tényleg nagyon nagy a kérdőjel az ő személye körül. Azt sem lehet pontosan tudni, hogy mikor és hol halt meg. Mert ahhoz képest, hogy milyen sokan ismerték, és milyen sok királyi udvarba volt bejárása, nem vert nagy port a halál híre. Papíron megvan, hogy Saint-Germain elhunyt 1784. február 27-én, és március 2-án az első számú sírba temették, de hiába kutatták fel a feltételezett nyughelyét, nem találtak róla semmit, mert állítólag egy nagy vihar miatt több sírt is áthelyeztek, és ma már gyakorlatilag senki sem tudja, hogy hol nyugszik valójában. Na de mi van azzal a sok vagyonnal, ékszerekkel, gyémántokkal, festményekkel, a hegedűjével, ami bizonyíthatná Saint-Germain nagyságát? Hát az igazság az, és ez is az érdekességek érdekessége, hogy halálakor olyan kevés pénze volt, hogy ingyen temetést kapott. De csak azért, mert nagyon sok király és herceg is ismerte, és rájuk tekintettel ingyen eltemették, de szinte semmit sem hagyott hátra, azt a pár darab ruhát, fogkefét és borotvát leszámítva. Temetésre sem volt pénze, nem voltak se gyémántok, se arany, se könyvek, se levelek, semmilyen kutatásról szóló feljegyzés, semmi. Mintha egész életében egy parasztember lett volna, nyoma sem volt annak, hogy ő bármikor is gyémánt gyűrűkkel az ujján lovaskocsi mögött utazta át egész Európát, mintha halálakor egy teljesen más emberré változott volna, papíron persze. Az őt körülvevő homály szinte minden oldalra kiterjed, ugyanis kapcsolatba hozták őt a szabadkőművesekkel. És vannak infók róla, hogy segítette is a szabadkőműveseket, akikről egyébként már szintén nagyon érik egy videó valamikor a közeljövőben, de most nem fogunk róluk nagyon beszélni. Szóval Saint-Germain velük a szabadkőművesekkel utazott, miattuk is utazott, dolgozott is az ő érdekükben, viszont hivatalosan is elismert papír arról, hogy Saint-Germain szabadkőműves volt, ilyen nincs. Hivatalosan nem beszéltünk arról, hogy szabadkőműves volt, viszont a gyakorlat nem ezt mutatja. Viszont az már nyilvánvaló, hogy a rózsakeresztes rend egyik legnagyobb mestere volt, ami lényegében ugyanaz volt egy időben, mint a szabadkőművesség, és nem megyek jobban bele, viszont megpróbálom összegezve elmagyarázni, hogy miről is van itt szó. Ezek a társaságok, mind a szabadkőművesek,
és mind a rózsakeresztesek egy titkos ismeretre épülnek, amelyet csak a tagok tudhatnak. Úgy kell ezt elképzelni, hogy egy nagyobb szellemi szint elérése a cél, szinte olyan, mint egy vallás. Ők magukat nem tartják vallásnak, de szinte egy és ugyanaz a kettő. Itt is hinni kell, vannak szertartások, és próbálnak értelmet keresni az élet nagy kéréseiben. Ezekhez a társaságokhoz csak kizárólag azok csatlakozhatnak, akik hisznek a természet feletti erőkben, hisznek abban, hogy a világunkat egy láthatatlan erő irányítja, és ebben hitt Saint-Germain is. Ezért is állította azt, hogy ő már több ezer éve itt él a Földön. De mégis, hogy lehet ez? Hogy élhet itt a Földön több ezer éve? Feltalált valamilyen elixírt, ami fiatalon tartotta? Hát nem egészen. És azért is nehéz Saint-Germain témája, és most kanyarodunk csak igazán a kicsit nehezen emészhető részre. Szóval azért is nehéz ez a téma, mert, hát hogy is mondjam, a világunk ezen oldala nem épp az emészhető oldal, mert nem tudjuk azt a fizikával is megtapasztalni. Azt mondják, hogy, és ez már a spirituális része a sztorinak, azt mondják, hogy Saint-Germain nem azért élt több ezer évet, mert egy fiatalító löttyöt ívott nap mint nap, hanem azért, mert ő egy amolyan újjászülető volt. És tudom, hogy ezt nehéz feldolgozni, de valójában ez is hozzátartozik a történethez, sőt ebből áll maga a történet. Egyesek úgy hiszik, hogy Saint-Germain ma is életben van, sőt néztem egy olyan előadást, egy olyan spirituális előadást, amelyben szinte tényként emlegetik, tényként, hogy Saint-Germain egyértelmű, hogy ma is köztünk jár, csak nem szeretné felfedni számunkra a személyét. És elhiszem, és aláírom, hogy ez így elsőre soknak hangzik, mert az én csatornám az nem egy Ezo TV, de szerintem érdekes, hogy egyes berkekben mi foglalkoztatja az embereket, és mit tartanak ténynek. Azt is mondják, hogy, és aki nem bírja ezt a témát, az szerintem most kapaszkodjon meg, hogy Saint-Germain volt maga Sámuel a Bibliából, valamint ő volt Szent József, Szűz Mária férje. És csak hogy egy közeli példát is hozzak, Saint-Germain fedezte fel Amerikát Kolumbusz Kristóf testében, de ő írta mondjuk a Shakespeare műveket Francis Bacon személyében, szóval nagyjából így tudnám megfogalmazni érthetően Saint-Germain történetét, legendáját. Ha nincs egy teljes kép bennetek az eddig elmondottakat illetően, akkor az teljesen normális. Mert én azt látom, hogy ezek a nagy spirituális tanítók, akik megmondják a tutit, olyan, mintha ők sem tudnák azt, hogy mit és miért mondanak. Mert én nyitott lennék, és tudjátok, hogy én nagyon sok mindenre nyitott is vagyok, a szellemvilágban is hiszek, az újjászületésről is nagyon sokat olvastam már, van már egy kialakult kép a fejemben, de amíg valaki úgy fogalmazza meg a mondandóját, és ezt főleg az ilyen spirituális témáknál figyeltem meg, amíg valaki úgy fogalmazza meg a mondandóját, hogy hülye vagy, fiam, te ezt nem értheted. Tanulj, fiam, tanulj, csak tanulj, több évtizeden át, és egyszer talán majd felérsz arra a szintre, hogy megértsd azt, amit én mondok, mert benned van a hiba, és nem bennem, aki nem tudja neked elmondani, hogy miről is van itt szó. Nekem ez olyan, mintha saját maguk is tudnák, hogy nem teljesen igaz, amit beszélnek, de valahogy muszáj ezt leplezni és burkolni. És lefordítva, szerintem azt mondják, hogy te magad se értheted, de ez nem a te hibád. Egy kicsit sem a te hibád, hanem a miénk. Mert az igazság az, hogy még mi se értjük. Visszatérve a témához, és így összegzésképp még néhány mondat. Szóval van egy fickó, aki fémeket változtat arannyá, a két kezével ír egyszerre, 11 nyelven beszél, elolvas egy könyvet, és több nap múlva is szóról szóra visszamondja. Tényleg az elmondások alapján valami eszméletlen egy elme lehetett. Kis túlzással ő találta fel a gőzhajót, igen, ezt el is felejtettem mondani. Szóval az kétségtelen, hogy egy nagyon okos emberről van szó, egy polihisztóról van vagy volt szó, és arra is van esély, hogy tényleg Rákóczi Ferenc eltitkolt gyermeke volt, aki kémikusként mindenfélével kísérletezett. Lehet, hogy tényleg talált valami olyan növényt, ami fiatalító hatással bírt. És azért is mondom, hogy ez lehetséges, mert olyan sok forrás említi ezt az örök élet elixírje dolgot egymástól függetlenül, hogy az is lehet, hogy volt benne valami.
De mindehez tegyük hozzá azért azt is, hogy nem hiába tartották őt egy nagyon nagy csalónak, egy szemfényvesztőnek, és nem hiába dicsérik őt ironikusan a kortársai, miszerint igen, ő egy nagyon csodálatos elme volt. Igen. Idézőjelesen csodálatos. Az sem elképzelhetetlen, hogy tényleg nagyon jól tudott, és hitelesen is tudott történeteket mesélni, mintha áttélte volna az 1000 éve történteket, és úgy mesélt Jézusról, mintha barátja lett volna. De kérdezem én, ezeket hogy lehet felülvizsgálni? Hát sehogy. Mert az, hogy beszélt a 200 évvel korábban élt francia király, azt ki tudja felülvizsgálni. Ki tudja felülvizsgálni, hogy milyen testtartása, beszéde, járása volt a királynak. Hát senki. Hitelesen volt előadva, Saint-Germainnek ő volt az előadó képessége, és rögtön mindenki el is hitte, hogy ő volt Jézus barátja. Rákóczi mester, és azért is hívják őt Rákóczi mesternek spirituális körökben és okkult körökben is, mert olyan titkok tudója volt, amit akkoriban senki sem tudott, és senki sem értheti meg az ő életét, kivéve azok, és most idéznék, akik már átértek a magasabb fény kapuján. Szóval, hogyha nem vagy a magasabb fény kapuján túl, akkor te ezt nem értheted. Nem tudom, hogy mennyi igaz ezekből a történetekből, mert azzal még azok is egyetértenek, akik isteni szintre emelik őt, hogy nagyon sok hazugság terjeng róla. Mert valakik elméletileg Saint-Germaint nagyon rossz színben szerették volna feltüntetni. Viszont, és ezt most én kérdezem, mi van akkor, hogyha nem akarták őt rossz színben feltüntetni, hanem az is volt. Nagyon sok csaló volt a történelemben, akiket sosem sikerült lebuktatni, mert olyan ügyesen csinálták azt, hogy nem lehetett rajtuk fogást találni, és ezeknek a csalóknak az a szerencséje, hogyha akkor nem tudták őket lebuktatni, akkor utólag már nem is lehet őket lebuktatni. Mert már nem élnek. És így fennmarad az a legenda, hogy ők egy hiteles személy voltak. És igazából valahol Saint-Germain története is ilyen, mert valljuk be, hogy nem tudunk róla semmit. Csak annyit tudunk róla, amit mások elmondtak, és amit egyes információkból itt össze-össze csipegettünk, de ezeket a szavakat sem szabad tényként kezelni, mert például valaki azt is írta, azt már nem tudom visszakeresni, hogy ki is volt, de valaki azt is írta, hogy Saint-Germain édesanyja Zrínyi Ilona volt valójában. Ez pedig lehetetlen lenne, hogyha ezt így valaki leírta, mert Zrínyi Ilona a feltételezhető édesapa második Rákóczi Ferenc édesanyja volt. Szóval Zrínyi Ilona Saint-Germain nagyanyja, mintsem anyja volt. Szóval ilyen dezinformációk előfordulhatnak a történetben. Én nagyjából így szerettem volna mondani ebben a videóban. Kicsit túl is léptük a karakterszámot egyébként, szerintem 1000 karakterrel léptem túl az előzetesen tervezett karaktereket, és az időkeretet is, de egye fene, ez is hozzátartozik a történethez, amit el kell mondani, ezt el kell mondani az adott témáról. Soha nem gondoltam volna amúgy, hogy én valahogy is a történelem 1000 részével fogok foglalkozni a csatornámon. Szóval köszönöm szépen, hogy tetszenek nektek ezek a magyar ügyek. És én tudtam mindig is, hogy nagyon sok ilyen magyar ügy van, ilyen rejtély, érdekesség van a magyar történelemben, de így, hogy összeszedtem és összeírtam magamnak ezeket a témákat, így elég sok. Tudtam, hogy sok van, de így látszatra kicsit több. Szóval köszönöm szépen a figyelmeteket, találkozunk egy következő videóban, mindenkinek kellemes nyarat, pihenést, szabadságot, stb. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!